Now we're going to talk about the nature of the people that fit into the containers of the fields. És ma fogunk beszélni azoknak az embereknek a természetéről, akik beleillenek ezekbe a dobozokba, a területeken. Is this clear? What is the distinction? Érthető, hogy mi a különbség? So yesterday the nature of the fields, Szóval tegnap volt a területek természete, and today the nature of the people in the fields. és ma pedig a területeken lévő emberek természete. So this is part of principle 2. Ez a második elvnek a része, Advancing through life while nourishing our nature. hogy úgy fejlődünk az életünkön keresztül, hogy közben tápláljuk a természetünket. This is not everything in this principle, it is just a part of it. Ez nem minden, ami ebbe az elvbe tartozik, csak egy része. Also included in this principle, which we are not going to discuss, is ashram dharma. Ebbe az elvbe tartozik bele az ashram dharma is, amiről ma nem fogunk beszélni. Okay, so again we all know this very famous verse, Chaturvarna Maya Shristam from the Bhagavad Gita. Mindannyian ismerjük ezt a nagyon híres verset a Bhagavad Gítából. And this verse where Krishna says that we cannot repress our nature. Ebben a versben pedig azt mondja Krishna, hogy nem tudjuk elnyomni a természetünket. Whatever our nature is for one of these fields, that is our nature in this life. Ami a természetünk az egyik területen, az a természetünk ebben az életben. That's not our nature in all of our lifetimes. Ez nem minden életünkben lesz a természetünk. It's not our nature in Krishna's lila. Nem a természetünk Krishna lílájában. It's like what kind of vehicle we have in this life. Hanem, hogy milyen fajta járművünk van ebben az életben. So I'm going to try to do again 2 lessons today. Ma is próbálok 2 leckét átvenni. But that will mean less discussion. De ez azt jelenti, hogy kevesebbet fogunk beszélgetni. So we'll see. Meglátjuk. I wanted to show you, this is Srila Bhaktisiddhanta's logo for the Gaudiya Mat. Meg akartam nektek mutatni, ez Srila Bhaktisiddhanta logója a Gaudiya Matnak, which Srila Prabhupada also put on the gates of our ISKCON temple in Mayapur. Amit Srila Prabhupada a Mayapuri ISKCON templomunk kapujára is odarakatott. And here you see the 6 ways of being rich. És itt látjátok a jólétnek a 6 féle módját. So if we separate that out, hogyha ezt elkülönítjük, then here we are looking at what the fields produce for others. Itt azt látjátok, hogy a különféle területek azok mit adnak mások számára. Can I translate the words because they might not? Artistry, Tehát ez az alkotók, ideas, gondolatok, resources, erőforrások, government. kormányzás. This is what is produced for others. Ez az, amit mások számára nyújtanak ezek a területek. This is not what riches you're getting for yourself. Ez nem az a jólét, amit magad számára kapsz belőle. Like, let's say I am in the field of artistry. Mondjuk azt, hogy az alkotó területen vagyok, and I am picking up the garbage from the street. És szemetet szedek az utcán. I am producing Shri for other people. Akkor mások számára adok Shrit. But my work is not giving Shri to myself. De nekem nem ad Shrit a munkám. It's giving me virya. Tehát virját ad nekem. But it's not giving me Shri. De nem ad nekem Shrit. I'm giving that to other people. Azt másoknak adom. So this is what the 4 fields give to society. Ezek azok a dolgok, amit a 4 terület ad a társadalomnak. Now, when we look at the nature of people in each of the fields, amikor megnézzük az egyes területeken lévő emberek természetét, the Shastra only explains the expert in the fields. A sásztra az csak a területen dolgozó szakértőnek tehát őt magyarázza el. Shastra describes the people in each field who have dharmic
expertise. They're expert in the dharma of that field. Tehát a sásztra azokat az embereket írja le, akik az egyes területeken ilyen dharmikus kiválósággal rendelkeznek, tehát annak a területnek a dharmájában kiválóak. I can be expert in the craft of a field, but not be expert in the dharma of a field. Előfordulhat, hogy valaki szakértő egy bizonyos területnek tehát a technikai részében, de a dharmájában nem. Like the people who are raising cows for slaughter. Mint azok, akik vágóhídra tenyésztenek marhákat. They may have some expertise in the physical techniques that they are doing, but they don't know the dharma. Lehet, hogy van szakértelmük a fizikai technikájában annak, amit csinálnak, de nem ismerik a dharmáját. Is this clear? Ez érthető? Okay. But we don't just want to look at those who are expert in the dharma. De mi nem csak azokat akarjuk megnézni, akik szakértői a dharmának. Because we also want to tell what is the beginning inclination. Mert azt is meg akarjuk tudni mondani, hogy mi a kezdeti hajlam. So if you're going to be guiding, say, teenagers in finding what is their career. Tehát, hogyha mondjuk tinédzsereknek akarsz útmutatást adni, hogy megtalálják, hogy mi a karrierük, you're not looking for this. akkor nem ezt keresed, You're looking for this. hanem ezt. Or even with adults, if they don't properly understand their nature. Vagy még a felnőttek is, hogyha nem értik megfelelően a természetüket, What you're looking for is this. akkor ezt keresed. The propensity, the inclination. A hajlamot és a potenciált. Is this clear? Ez világos? So any slides about the inclination are going to have this picture in the corner. Szóval azok a diák, amik a hajlamról szólnak, azoknak az a kis kép lesz a sarkában. So this is the kind of thing you can be thinking about as we go through these. Ezekről a fajta dolgokról tudunk gondolkodni, ahogy átmegyünk ezen. What information I know, Milyen információt tudok a munkával what skills kapcsolatban, I have, hogy milyen készségeim vannak, what values are important to me, milyen értékek fontosak nekem, what is my potential inclination, mi a potenciális hajlamom, and what expertise do I have. és milyen szakértelmem van. We're going to look first at the field of resources. Először az erőforrások területét fogjuk megnézni. So this is again, we're looking at potential. Ez itt megint a potenciált mutatja. So what does a person find fun? Mi az, amiben örömeit leli az ember, az a személy? What we could say, what do they like to play with? Mivel szeretnek játszani, mondhatjuk így. These are the questions as to what does a person do without being asked and without being paid. Szóval, hogy mit csinál valaki, hogyha nem kérik meg rá, és nem fizetnek érte. Actually, let me go back to this one. If we're looking at these inclinations in children, Hogyha a gyerekekben nézzük ezeket a hajlamokat, often they come out as something that is very annoying to other people. gyakran ezek úgy jönnek ki, mint valami, ami nagyon idegesítő mások számára. Like there's one video you can see on YouTube Mint van egy videó, amit a YouTube-on lehet látni, of this man when he was a child, he was always getting into trouble in his classes. volt ez az ember, aki állandóan bajba keveredett az osztályban, tehát az órákon. He was always making noise. Mindig ilyen zajt keltett. When he was 10 years old, one teacher said, "You stay after class." 10 éves korában egy tanár azt mondta, hogy maradj itt a lecke után. No, you're not in trouble. De nincs semmi baj. What did the teacher give him? Mit adott neki a tanár? Drum. Drumsticks. Dobverő.
He became a very famous drummer. Egy híres dobos lett. When I was 3 years old, I got into big trouble in the nursery school. Amikor 3 éves voltam, nagy bajba keveredtem a bölcsiben. What do you think I got into trouble for? Mit gondoltok, miért keveredtem bajba? Yes? Did you start to teach the teacher? Yes. I wasn't teaching the children, I was teaching the teacher. Nem a gyerekeket tanítottam, hanem az óvónőt. Now I do that. I teach teachers. És most ezt csinálom, tanárokat tanítok. Hare Krishna. So my teachers complained to my parents, your daughter is a big problem. És akkor a tanáraim panaszkodtak a szüleimnek, hogy a lányotokkal nagy probléma van. She is not playing with the other children. Nem játszik a többi gyerekkel. She is telling us what to do. Nekünk mondja, hogy mit csináljunk. And my whole life, especially my mother, was always, stop teaching. És egész életemben, főleg az anyukám állandóan szidott, hogy ne taníts már állandóan. So I thought it was bad. És azt gondoltam, hogy ez rossz. I was always trying to stop. Mindig próbáltam abba hagyni. Of course, I couldn't stop. Persze nem tudtam abba hagyni. It was only when I was 24 years old when I met my god sister, Jyotirmayi, that she taught me, oh, you are a teacher. Csak 24 éves koromban, amikor találkoztam az Isten testvéremmel, Jyotirmaival, és akkor ő mondta, hogy hát te egy tanár vagy. And you will see if a person doesn't know how to do their dharma properly, Krishna says, they will do it improperly. És látni fogjátok, hogyha valaki nem tudja, hogy hogyan végezze a dharmáját helyesen, akkor Krishna azt mondja, hogy akkor helytelenül fogják végezni. So, an inclination for resources, maybe they like to work with money. Hogy az erőforrások területén lévő hajlam az úgy nyilvánulhat meg, hogy mondjuk szeretnek pénzzel dolgozni. Or with nature. Vagy természettel. But they're always thinking about making a profit. De mindig arra gondolnak, hogy hogyan termeljenek nyereséget. They tend to be very ambitious. Ugye nagyon ambiciózusak, hajlamosak ambiciózusak lenni. As we said yesterday, Bhagavatam says they are always thirsty. Ahogy a Bhagavatam mondja, mindig szomjasak vagy mohók. They usually are willing to take a lot of risks. Általában hajlandók sok kockázatot vállalni. They are very goal-oriented, they are not process-oriented. Nagyon célorientáltak, nem folyamatorientáltak. So I have one of our children is in this field. Az egyik gyerekem ezen a területen van. When he was 7 years old, he was selling school supplies in the Gurukula. Amikor 7 éves volt, akkor ilyen iskolai eszközöket árult a gurukulában. You know, notebooks and pencils and jegyzetfüzeteket, ceruzákat. you know, and he was making a profit. És nyereséget termelt. And then we would have at the Gurukul we had once a week video night. We would show like Ramayana, Mahabharata. És egyik este a gurukulában ilyen mozi estet tartottunk, Rámájánt és Mahabharatot néztünk. And he was selling prasadam. És akkor prasadamot árult. But also I could see this being very goal-oriented. De láttam azt is, hogy nagyon célorientált. And wanting to take risks. És a kockázatot akart vállalni. Not being very cautious. Nem volt túl óvatos. Okay, now we're going to go to the dharmic expertise in resources. Akkor most átvesszük a dharmikus kiválóságot, vagy szakértelmet ebben az erőforrások területben. These are people who understand systems. Ezek olyan emberek, akik értik a rendszereket. But just in their area of work. De csak az ő munkaterületükön. They can understand like the natural moving of the plants and animals. Értik a növények és állatok természetes mozgását.
They're competitors in the marketplace. Ők versenyeznek a piacon. They want to understand these flows of business or nature so they can direct them to themselves. Meg akarják érteni az üzlet vagy a természet áramlását, hogy így maguk felé tudják irányítani. And then increase them. És aztán így kiterjesszék őket. These are people who are going to think of their own profit first. Ezek olyan emberek, akik először a saját nyereségükre fognak gondolni. They know that it's their responsibility to direct the flow of resources to themselves, otherwise the whole system is not sustainable. Tudják, hogy az ő felelősségük, hogy az erőforrások áramlását maguk felé irányítsák, különben az egész rendszer nem fenntartható. And they will not be able to feed society. És nem tudják majd táplálni vagy etetni a társadalmat. They can understand the flow of cash and dependencies. They can see how they can move in when the business is going up and when the business is going down. Értik a készpénz áramlását, az egymáson való függéseket, és tudják, hogy mit kell tenni, ha az üzlet növekszik, vagy ha lefelé megy. Srila Prabhupada specifically says this. Srila Prabhupada ezt kifejezetten állítja. Those who are expert in the dharma of this field, they make money when the market's going down and they make money when the market's going up. Akik ezen a területen szakértők, azok akkor is pénzt csinálnak, amikor a piac összeomlik, és akkor is pénzt csinálnak, amikor növekszik a piac. They know how to save seeds from the harvest so that their work can be sustainable. Tudják, hogy hogyan rakjanak félre magokat az aratásból, hogy a munkájuk fenntartható legyen. And again, these are the questions. Is it sustainable? Is it regenerative? És megint ezek a kérdések, hogy fenntartható és újra hasznosuló-e, vagy megújuló-e? Fenntartható és megújuló-e? Is my business going to be able to keep going and keep regenerating itself? Az üzletem az tud majd folytatódni és újra generálni magát? This is very important. Ez nagyon fontos. The people in the other fields don't think like this so much. A többi területen lévő ember nem annyira gondolkozik így. Going to the field of artistry. Akkor most az alkotó területet nézzük meg. Now we're looking at the beginning propensities. Most megint a kezdeti lehetőségeket vizsgáljuk. What does a person like to play with? Mivel szeret valaki játszani? What is their fun? Mi amit így akkor csinálják, ha jól akarnak érezni magukat? Do they like to exercise a craft? Szeretnek valamilyen kézművességgel foglalkozni? Or tools? Vagy eszközökkel? Or using their body as a tool? Vagy a testüket használják eszközként? I have a granddaughter in this field. Nekem van egy unokám ezen a területen. And she built me a desk. Ő épített nekem egy asztalt. I mean, she's studying how do I use this tool and how to build the desk. És akkor ezt tanulta, hogy ezt az eszközt és azt a szerszámot hogy használom, és hogy építsek egy asztalt. When she was a teenager, she started to build herself a house. Ez egy lány, és amikor tinédzser volt, akkor elkezdett magának házat építeni. Yes. This feeling, I made that. Ez az érzés, hogy én csináltam. I fixed that. Megszereltem. I cleaned that. Kitakarítottam. You make a painting that you put in somebody else's house. Készítesz egy festményt, amit valaki másnak a házába raksz. You fix the plumbing in somebody else's house. Megszereled a vízvezetéket valaki másnak a házában. You make clothes that somebody else wears. Olyan ruhákat készítesz, amit valaki más hord. This great joy in service. Ez a nagy öröm a szolgálatban. Okay, that is the inclination. Ez a hajlam. Now we are going to look at the dharmic expertise. És akkor most megnézzük a dharmikus szakértelmet. And Shastra tells us it is honesty. A sásztra azt mondja, hogy az őszinteség.
most important quality in your electrician, your plumber, is that they are honest. A legfontosabb tulajdonság a villanyszerelődben vagy a vízszerelődben, hogy őszinték. They are not giving you low quality materials, Nem adnak neked rossz minőségű alapanyagokat. right? We had in North Carolina one dishonest builder at the temple. Volt Észak-Karolinában egy ilyen nem őszinte tehát munkás a templomban. Has so much time and money to fix all of his cheating in the buildings. És annyi idő és pénz ment arra, hogy rendbe hozzuk, amit elrontott az épületekben, így a csalásaival. This means people expert in the Dharma and artistry, they are satisfied to receive a fair price for their craft. Ez azt jelenti, hogy az alkotó területen dolgozók, ők elégedettek, hogyha egy ilyen fair árat kapnak a munkájukért. They're not ambitious. Nem ambiciózusak. If they get a fair price and the customer is happy, they're happy. Hogyha egy igazságos fair árat kapnak, akkor a vásárló is boldog, és akkor így ez nekik jó. They're not thirsty. Nem mohók. They're satisfied. Elégedettek. They're satisfied with the expertise of their craft. Ők elégedettek az ő területüknek a szakértelmével vagy kiválóságával. This example is given in the Bhagavatam 11:9-13. Ezt a példát adja a Bhagavatam a 11-ének 9. fejezet 38-as versében. The arrow maker who is so absorbed in making his arrow. Hogy van egy nyílkészítő, aki annyira elmerül abban, hogy a nyílát elkészítse. The king walks by with a big parade, doesn't even notice. Hogy arra sétál a király egy nagy felvonulással, és észre se veszi. The joy is in the work. Az öröm a munkájában van. And serving others. És abban, hogy másokat szolgál. The dignity of a job well done. Dignity. I don't know any other word. Erre van magyar szó. Tehát egy elvégzett munkának a méltósága. Yeah, we have a word. I don't know another synonym. What is? These people are happy if they have good food. Ezek az emberek boldogak, hogyha van jó ennivalójuk. A comfortable home. Kényelmes otthonuk. And happy romantic partner. És egy boldog partnerük, tehát ugye enough money to live. Elég pénzük, hogy éljenek. They're doing a craft that they love. Hogy egy olyan dologgal foglalkoznak, szakmával foglalkoznak, amit szeretnek. And other people appreciate their service. És mások értékelik a szolgálatukat. Then they are satisfied. Akkor elégedettek. And again, the questions they want their work to answer. És újra a kérdések, amit akarnak, hogy a munkájuk válaszoljon rá. Is it supportive? Az az, hogy támogató-e? Is it beautiful? És szép-e? Again, these are the main questions. Ezek a fő kérdések. I like to make beautiful PowerPoints. Én szeretek szép PowerPointokat készíteni. But that is not my main interest. De nem ez a fő érdeklődésem. Do you understand? Értitek? Okay, looking at the field of ideas. Akkor a gondolatok területe. So again, now we're looking at the propensity. Most megint először a hajlamot vizsgáljuk. People who like to play with language or mathematics to understand truth. Azok, akik szeretnek a nyelvvel vagy a matematikával játszani, hogy megértsék az igazságot. Often these people are insatiably curious. Gyakran ezek az emberek kielégíthetetlenül kíváncsiak. They might like to break ideas into smaller parts and recombine them. Lehet, hogy szeretik a gondolatokat ilyen apró részekre szedni, és aztán újra összerakni. They can sometimes see the patterns in ideas or relationships or system. Néha látják a mintákat a kapcsolatokban, a gondolatokban vagy rendszerekben.
They may like to research and study. Lehet, hogy szeretnek kutatni és tanulni. But also sometimes these are people who are very introspective. És gyakran ezek olyan nagyon befelé fordulóak, vagy introspektívek. Their research and study is of themselves. Hogy saját magukra vonatkozik a tanulmányaik és a People who tanulás. like to meditate Szeretnek meditálni and worship. és imádatot végezni. So one of our Gurukul students in North Carolina is like this. Az egyik gurukula diákunk Észak-Karolinában ilyen. When I was teaching this to the students there, Amikor tanítottam ott ezt a diákoknak, and I was talking about what you get in trouble for when you are a child. és akkor azt kérdeztem, hogy miért keveredtél bajba, amikor gyerek voltál. He said, I am always getting in trouble for thinking. Azért keveredek bajba, mert gondolkodom. My mother says, stop sitting and thinking, do something practical. Azt mondja az anyukám, hogy ne csak ülj ott és gondolkodj, csinálj valami hasznosat, valami praktikusat. Okay, going to the dharmic expertise. Akkor a dharmikus szakértelem vagy kiválóság ezen a területen. So in the Bhagavad Gita, it says peacefulness and self-control, Bhagavad Gita azt mondja, hogy a békészség és az önkontroll, austerity and purity, lemondás és tisztaság, tolerance and honesty, tolerancia és őszinteség, knowledge and wisdom, tudás és bölcsesség, and religiousness. vallásosság, And the Bhagavatam also adds being satisfied, és a Bhagavatam hozzáteszi azt is, hogy elégedett valaki, being very straightforward. nagyon egyenes, And this is particularly for this field. és különösen erre a területre vonatkozik, People in resources and government cannot be straightforward. mert azok, akik a kormányzatban dolgoznak, vagy az erőforrások területén, ők nem tudnak egyenesek lenni. It would destroy their field. Az tönkretenné a területüket. Prabhupada talks about this with resources. A Prabhupád az erőforrások területén beszél erről. Oh, for you I am not making a profit. Hát, hogy rajtad nem keresek semmit. But in ideas, straightforward. De a gondolatok területén egyenes valaki. Also in government you cannot be straightforward. A kormányzás területén se lehet egyenesnek lenni. Or you will create wars. Különben háborúkat teremtesz. You have to be diplomatic. Diplomatikusnak kell lenni. Also Bhagavatam says devotion to God Bhagavatam azt is mondja, hogy az odaadás Isten felé, and mercy. és kegyesség. That is important. Just remember that. Ez fontos, emlékezzetek rá. Okay. So in those who are in the dharmic expertise, Szóval azok, akik a dharmikus kiválóságban vannak, they may be dedicated to helping other people mentally and emotionally to understand life and how it works. ők lehet, hogy arra szentelik magukat, hogy segítsenek mentálisan és érzelmileg az embereknek, hogy megértsék az életet. Or they may be dedicated to understanding themselves. Vagy pedig arra szentelik magukat, hogy saját magukat megértsék. We were talking yesterday about pujaris, full-time pujaris, Tegnap beszéltünk a teljes idős pujárikról, who may not be teaching others akik lehet, hogy nem tanítanak másokat, or memorizing shastra, vagy memorizálnak sásztrát, but they are dedicated to understanding themselves. de arra szentelik magukat, hogy megértsék saját magukat. Their whole life is dedicated to connection with truth. Az egész életük az igazsággal való kapcsolatra van szentelve. Yes, the personality of the form of the absolute truth. Az abszolút igazság formáján, tehát a személyiségének a formájának a szolgálatára. Did you get that? I think Did so. she get that? Did I? Okay. Often these people like to collect knowledge and understand it and use it and share it. Gyakran ezek az emberek szeretnek tudást gyűjteni, és megérteni, és megosztani. Often they kind of live in their heads and they're not even aware of what's going on with their body. Gyakran a saját fejükben élnek, és nem is veszik észre, hogy mi történik a testükkel. Scientists, religionists, Tudósok és ilyen vallásos.
Now, some of these people focus on very small areas of knowledge. Vannak olyanok köztük, akik a tudásnak egy nagyon pici területére fókuszálnak, And some look at the bigger picture. és vannak, akik a nagyobb képet nézik. Now, in resources, people understand the flow of a resource, a particular resource to them and expanding. Az erőforrásokban az emberek értik egy bizonyos erőforrás áramlását feléjük, és aztán azt, hogy tudják kiterjeszteni. And in government, the flow of the people. A kormányzatban ott az embereknek az áramlását. In resources and government, people want to control this flow. A kormányzatban és az erőforrásokban az emberek ezt kontrollálni akarják, ezt az áramlást. But in ideas, they don't want to control the flow. De a gondolatokban nem akarják kontrollálni. They want to understand the overall picture. Az teljes képet akarják megérteni. So they can guide people in resources and government how to work with the flow in harmony. Hogy a kormányzatban és az erőforrásokban lévő embereket nekik tudnak utat mutatni, hogy hogyan dolgozzanak ezekkel az áramlatokkal harmóniában. These people often feel like they are detached observers of life. Ezek az emberek gyakran úgy érzik, hogy az életnek ilyen elkülönült megfigyelői. Just like in sporting, there's somebody who's just watching the game and saying, oh, they're doing this, they're doing this, they're doing this. Mint a sportban van valaki, aki csak nézi a játékot, és akkor mondja, hogy ezt csinálják, azt csinálják. But they're not playing the game. De nem játszanak. So these people often feel like that. No, I am not playing the game, I am just observing. Ezek az emberek gyakran úgy érzik, hogy nem, én nem játszom, én csak megfigyelem. They're not much affected by the changes in life. Nem igazán nem érintik meg őket az élet változásai. And like the people in artistry, they are also satisfied with a simple life. És ugyanúgy, ahogy az alkotók elégedettek egy egyszerű élettel. They are not ambitious. Nem ambiciózusak. If they have basic life things, that's enough. Hogyha az élet alapvető szükségleteivel rendelkeznek, az elég nekik. But there's a big difference between the satisfaction in artistry and the satisfaction of ideas. De nagyon nagy különbség van abban az elégedettségben, ami az alkotók tapasztalnak, és amit a gondolkodók. In artistry, people are satisfied, I don't know how you can translate this, with like physical comfort. Az alkotók, ők a fizikai kényelemmel elégedettek. And basic emotional comfort. És alapvető érzelmi kényelemmel. In ideas, they're satisfied with mental and intellectual and spiritual comfort. A gondolatokban akkor elégedettek, hogyha mentális, Intellectual értelmi and spiritual. és lelki kényelemmel rendelkeznek. It's always hard to translate a series of three things. Yes. Anytime I give a series of three things, by the third thing, the translators, what was that third thing? That's not. So this is a very important difference. Ez egy nagyon fontos különbség. People in ideas may not even notice the physical situation in their life. A gondolatok területén lévők lehet, hogy észre sem veszik a fizikai körülményeiket. But if they have an active internal life, they're happy. De ha van egy aktív belső életük, akkor boldogok. And they're not, both of these fields, they're not ambitious. És az egyik terület sem ambiciózus. And the main questions they ask about their work. És a fő kérdések, amit feltesznek a munkájukkal kapcsolatban, is it true and is it wise? Hogy ez igaz-e és bölcse. Okay, we're going to look now at the field of government. Most a kormányzás területét fogjuk megvizsgálni. And again, we're looking at beginning propensities. És megint a kezdő hajlamokról vizsgáljuk. These people care about fairness and rules. Ezek az emberek, nekik nagyon fontos az igazság és a szabályok. And they want to make people happy. És boldoggá akarják tenni az embereket. They often want to be heroic in caring for other people. Gyakran hősiesek akarnak lenni és gondoskodni másokról.
They might argue easily, especially if it's about principles. Lehet, hogy könnyen bocsátkoznak vitába, főleg, hogyha elvekről van szó. They usually have a lot of courage. Általában bátrak, And we could say a tough skin. They're not so much affected by criticism. vastag az arcukon a bőr, szóval nem annyira érinti meg őket a kritika. Often they like to take charge. Gyakran szeretnek, tehát hogy vezetni, vagy ők lenni a főnökök. Yes. So I know one devotee child like this. Ismerek egy bakta gyereket, aki ilyen. And he was always getting in trouble with his family És mindig bajba keveredett a családjával, because he's trying to make everyone in the family follow the family rules. mert próbálja az egész családot rávenni, hogy kövessék a családi szabályokat, And always trying to manage what everyone in the family is doing. és irányítani, hogy mit csinálnak az emberek a családban. And his parents and his brothers and sisters were always saying, mind your own business. És a szülei és a testvérei mindig mondták neki, hogy törődj a saját dolgoddal. Then he went on the Polish tour, És aztán elment a lengyel turnéra, and he was the second in charge managing the whole tour. és ő lett tehát a helyettes menedzsert, aki az egész turnét irányította. What I see in our ISKCON society, Amit én látok a mi iszkon társadalmunkban, these are the people that we really don't know what to do with. ezek azok az emberek, akikkel igazán nem tudunk mit kezdeni. And many of them are not trained in the proper dharma, És sokan nincsenek kiképezve a megfelelő dharmájukban, and they don't have the proper place. és nincs a megfelelő helyük, And so then they are always complaining about fairness and rules és akkor mindig panaszkodnak az igazságról és a szabályokról, and justice and ethics. és az igazságról és az etikáról, And they're always trying to tell everybody what to do. és mindig megpróbálják mindenkinek megmondani, hogy mit Maybe csináljanak. they go on the internet, you know. Lehet, hogy az interneten. We need more justice in ISKCON. Több igazságosságra van szükség az iszkonban. One time I was giving a class in Australia, Egyszer leckét tartottam Ausztráliában, and I was already like 10 minutes into the class. és már 10 perc elkezdődött a lecke. And this woman comes in, maybe 40, 50 years old. És akkor bejön ez a nő, aki ilyen 40-50 éves volt, And she starts saying, you're supposed to be sitting over there, and you're supposed to be sitting over there. és elkezdte így mondani, hogy hát neked ott kéne ülni, neked meg ott. And I just, I said, are you finished? És akkor kérdeztem, befejezted? I says, what do you do? Kérdeztem, mivel foglalkozol? And she told me something. I said, you need to get a job in leadership. És mondtam, hogy szerezz egy munkát ilyen vezetőbeosztásban. Egy vezető munkát. So these people understand the flows in human society. Ezek az emberek értik az áramlatokat az emberi társadalomban. They're systems thinkers about people. Ők az emberekkel kapcsolatban ilyen rendszerekben gondolkodnak. So I have one devotee I know works as a security guard. Ismerek egy baktát, aki biztonsági őrként dolgozik, And he's always aware how are people moving through the shop. és mindig tudatában van, hogy hogyan mozdulnak az emberek az üzletben. What kind of people are likely to steal. Milyen fajta emberek, akik valószínűleg lopni fognak. Actually, he teaches seminars on this. És szemináriumokat tart erről. How you can walk down the street and you can become aware of the way the people are behaving. Hogy tudsz az utcán sétálni, és tudatában lenni annak, hogy hogyan viselkednek az emberek. So now we're coming to the dharmic expertise. És most eljutunk a dharmikus kiválósághoz. These are the people who can tell the emerging trends. Can you translate that? Ők azok, akik meg tudják jósolni azokat a trendeket, amik felül fognak emelkedni. They know how to move resources around in order to bring happiness and prosperity to people. Tudják, hogy mozgassák az erőforrásokat úgy, hogy boldogságot és jólétet biztosítsanak az embereknek. So in the Bhagavad Gita, it says these people have heroism, A Bhagavad Gita azt mondja, hogy ők hősiesek,
Again, now we are looking at the experts. Most megint a kiválóságokra, tehát a szakértőkről beszélünk már. Power, Hatalom, determination and resourcefulness, egy eltökéltség és találékonyság, courage in battle, bátorság a csatában, generosity, nagy lelkűség, that's very important, ez nagyon fontos, and leadership. és vezetőkészség. And in the Bhagavatam, És a Bhagavatam, dynamic power, dinamikus erő, strength, erő, tolerance, tolerancia, again generosity, újra nagy lelkűség, great endeavor, nagy erőfeszítés, steadiness, szilárdság, and high regard for the field of ideas. és nagy tisztelet a gondolatok területe felé. Now this is very important. Ez nagyon fontos. You know, Arjuna had a son named Abhimanyu. Tudjátok, hogy Arjunának volt egy fia, Abhimanyu. Manyu means danger. Manyu azt jelenti, hogy veszély. Abhi means you go to danger. Az Abhi azt jelenti, hogy a veszély felé mész. When the building is burning, you go into the fire. Amikor ég az épület, akkor te beszaladsz a tűzbe. If someone is shooting a gun, you go into the building. Hogyha valaki lövöldözni kezd, akkor te bemész. Everybody else goes out. Mindenki kimegy. You remember in resources, you put your own oxygen mask on first. Emlékszel, hogy az erőforrásokban először a saját oxigénmaszkodat veszed fel. In this field, you protect others first. Ezen a területen először másokat védesz meg. You put yourself in danger to protect others. Magadat veszélybe helyezed, hogy másokat megvédj. Now these people also try to protect and prevent from crisis. Ezek az emberek próbálnak védelmet nyújtani és megelőzni a kríziseket, And to prepare for them. és készülni rájuk. They inspire others, Inspirálnak másokat, usually a lot of charisma. általában nagyon karizmatikusak. Their general nature is tolerant and generous. Tehát az általános természetük, hogy toleránsak és nagylelkűek, They will only use force to protect others. csak arra fognak erőt használni, hogy másokat megvédjenek. And Prabhupada describes Arjuna like this, És Prabhupád Arjunát is így írja le, that he was generally very soft and compassionate. hogy általában nagyon lágy és könyörületes volt. Again, this is those who are expert in the Dharma. Ezek megint azok, akik kiválóak a dharmában. They collect money and redistribute it. Összegyűjtik a pénzt és újra elosztják. They are not creating wealth like those in resources. Nem teremtenek vagyont úgy, mint azok, akik az erőforrásokban dolgoznak. They may be very interested in learning, Lehet, hogy nagyon érdekli őket a tanulás, but it's going to be very practical learning. de ez nagyon gyakorlatias tanulás lesz. They may study history, law, politics. Lehet, hogy tanulmányozzák a történelmet, a jogot, vagy a politikát, Martial arts, morals and ethics, vagy harcművészeteket, az erkölcsöt, vagy az etikát, and justice. vagy a jogot, igazságot. They will fight for principles regardless of the personal cost. Hogy harcolni fognak az elvekért, függetlenül attól, hogy annak mi a személyesen az ára. And they're going to protect all the living beings in their area. És meg fogják védeni az összes élőlényt az ő területükön, vagy az ő Not only the környezetükben. humans, but also the plants and animals. Nem csak az embereket, hanem a növényeket és az állatokat is. We were talking yesterday about this man who's dedicated to protecting wild animals. És beszéltünk tegnap erről az emberről, aki arra szentelte magát, hogy a vadállatokat védelmezze, Creating places where the animals can be safe. és olyan helyeket teremtsen, ahol biztonságban lehetnek az állatok. So the main questions, the main questions they ask about their work are, is it just and is it honorable? A fő kérdések, amit föltesznek a munkájukkal kapcsolatban, az az, hogy igazságos és tiszteletre méltó-e. So
I'm thinking that it might be better for me to teach what I was going to teach tomorrow, today. Arra gondoltam, hogy lehet, hogy jobb, hogyha ma tanítom meg azt, amit holnap szerettem volna. And then tomorrow we can do the whole summary Akkor holnap megcsinálhatjuk az összefoglalást, and have time for some discussion time tomorrow. és lehet egy kis beszélgetés holnap. And then on Friday, we can have some discussion and personal work. És akkor pénteken lehet további beszélgetés és személyes munka. Otherwise, I noticed that many of the points yesterday I'm answering today. Mert különben rájöttem, hogy a sok pontot, ami tegnap előkerült, arra ma válaszolok. Is that okay? Rendben? So we will not have much discussion today. Szóval ma nem nagyon fogunk beszélgetni. Is that everybody is okay? Yes? Ezzel mindenki rendben van? Yes. Okay. So I'm going to do my wow class now. Szóval most lesz a... My wow class. A wow lecke. Woo. Actually, Rupa Goswami says that the rasa of wonder is present in all of the other rasas. Rupa Goswami azt mondja, hogy a csodálatnak a raszája az minden más rasszában jelen van. Adbhuta rasa. Ez az adbhuta rasza. So this is one part of principle 4. Ez a negyedik elvnek az egyik része. There are many other topics in principle 4. Van sok más téma a negyedik elvben. Okay, here we have a very heavy verse in the Bhagavad Gita. Itt van egy nagyon kemény vers a Bhagavad Gitában. Swadharma, do your own dharma. Hogy csináld a saját dharmádat. Paradharma, don't do anyone else's dharma. Ne végezd másnak a dharmáját. Paradharma bhayavaha. Other people's dharma is a bhayavaha. Másoknak a dharmája az egy bajavaha. And you look at these two lines. És ha megnézitek ezt a két sort, Look at this. Krishna says those two lines again. hogyha megnézitek, Krishna újra elmondja ezt a két sort. He just said this in the 3rd chapter. Ő ezt már mondta, ezt a két sort a 3. fejezetben, He says it again in the 18th chapter. és most a 18. fejezetben újra elmondja. Don't do somebody else's work. Ne végezd másnak a munkáját. Even if you think you can do it very well. Még akkor se, ha úgy gondolod, hogy nagyon jól tudnád csinálni. Don't go on someone else's path. Ne járd másnak az útját. Briefly, in an emergency, you can do anything. Rövid ideig egy vészhelyzetben bármit csinálhatsz, But don't live in an emergency. de ne élj egy vészhelyzetben. What will happen? Mi fog történni? You'll have to pretend that you're something that you're not. Akkor majd úgy kell csinálnod, mintha valami lennél, ami nem vagy. Have we ever done this? Csináltuk már ezt? We go to some social event we don't want to be at. Elmegyünk valami társadalmi eseményre, ahol nem akarunk ott lenni. I am so happy to be here. Olyan boldog vagyok, hogy itt lehetek. Very, very happy. Nagyon boldog. It's exhausting. Kimerítő. Even an actor, they cannot do this all the time. Még egy színész sem tudja ezt folyamatosan csinálni. Yes. And as we said, we cannot repress. Our nature will come out anyway. És ahogy mondtuk, nem tudjuk elnyomni, a természetünk mindenképpen elő fog jönni. But Rukmini and I were thinking about, in the Bhagavad Gita, there's a big emphasis on doing your own duty. De megismételve, amire gondoltam, hogy a Bhagavad Gitában ott nagyon nagy hangsúlyt fektetnek rá, hogy a saját kötelességedet végezd. And there's a big emphasis on working in a detached way. Ugyanakkor nagy hangsúly van azon, hogy elkülönült módon dolgozzál. Giving the results to Krishna. Add az eredményeket Krishnának. What is the relationship? Mi a kapcsolat? When I'm doing my own work, Amikor a saját munkámat végzem, I feel like I'm just being myself. akkor úgy csak egyszerűen úgy érzem, hogy saját magam vagyok. And Prabhupada said, wanting to do what is natural is not a desire. És Prabhupád azt mondta, hogy arra vágyni, hogy ha azt akarjuk csinálni, ami természetes, az nem egy vágy. If I say, I want to be myself,
Hogyha azt mondom, én saját magam akarok lenni, He said, that is not a desire. az nem egy vágy. And then I can easily give everything to Krishna. És akkor könnyen oda tudok adni mindent Krisnának. But if I'm trying to be you, De hogyha én te akarok lenni, then I am filled with desire. akkor tele vagyok vágyakkal. And I become very attached to all the externals. És nagyon ragaszkodni kezdek a külsőségekhez. And Krishna says, then your work becomes like a car that is made out of fear. És akkor Krishna azt mondja, hogy a munkád egy olyan lesz, mint egy autó, ami félelemből készült. Okay, now we're going to go into each possible wrong thing. Akkor most bele fogunk menni minden lehetséges rossz dologba. Are you ready? Kész vagytok? Buckle your seatbelts. Akkor kapcsoljátok be a biztonsági jöveket. Government and resources. Akkor a kormányzat és az erőforrások. Resources creates wealth. Az erőforrások vagyont teremtenek. Government distributes it. A kormányzat elosztja. People in resources think that government people are too generous. Az erőforrásokban lévő emberek úgy gondolják, hogy a kormányzati emberek túl nagy lelkűek. Government people think people in resources are too selfish and profit-minded. A kormányzatban lévő emberek úgy gondolják, hogy az erőforrásokban lévők túl önzőek és nyerességvágyók. If people with a mentality of resources do work in government, Hogyha erőforrások, mentalitású emberek a kormányzatban dolgoznak, they will usually focus on their particular business or industry. akkor általában az ő bizonyos üzletágukra vagy iparágukra fognak koncentrálni. They won't be able to see the big picture for all of society. Nem fogják látni a teljes képet az egész társadalom számára. They may take from government for their own profit. És lehet, hogy elvesznek a kormányzati pénzből a saját nyereségükre. Do we see this problem in the world? Látjuk ezt a problémát a világban? In America, we have this problem with private prisons. Amerikában vannak ezek a problémák a privát börtönökkel, vannak ilyen magánbörtönök. There are resources people running the prisons as a Tehát- business. Tehát erőforrások emberek vezetik a börtönt, mint egy üzlet. So they don't want the prisoners to be reformed. Tehát ők nem igazán akarják, hogy a börtön, tehát hogy a rabok így megreformálódjanak. They want as many prisoners as possible Azt szeretnék, ha annyi rab lenne, amennyi csak lehet. to stay for as long of a time as possible. És olyan hosszú ideig maradjanak, amíg csak lehet. They want, if the prisoners go out, that they will commit more crimes and come back. Tehát azt akarják, hogy ha kimennek a rabok, akkor több bűnt kövessenek el, és akkor visszajöjjenek. So this is an example of people with a mentality of resources doing government work. Szóval ez az, amikor ilyen erőforrások, mentalitású emberek kormányzati munkát végeznek. What about people with a mentality of government doing resources work? És mi van, ha kormányzati mentalitású emberek erőforrások munkát végeznek? In resources, you put the project above the people. Az erőforrásokban a projektet az emberek fölé helyezed. Otherwise, you're not going to feed anybody. Különben senkit nem tudsz majd megetetni. In government, you put the people above the project. A kormányzatban ott az embereket a projektek fölé helyezed. That sounds very nice. Ez nagyon jól hangzik. But then your profit will go away. De akkor el fog tűnni a profitod. Your business will fail. Ugye, csődbe megy a vállalkozásod. And then you don't help anybody. És azt akkor senkit nem segítesz. If you have a mentality of government working in resources, Hogyha egy kormányzati mentalitású ember az erőforrásokban dolgozik, you want honor and justice, akkor tiszteletet és igazságot akarsz, and you may use the profits of your business for social justice. és akkor lehet, hogy az üzletednek a profitját azt a társadalmi igazságra szenteled.
But in resources, you have to use your business for efficiency. De az erőforrásokban az üzletedet hatékonyságra kell használni. Not for justice for society. Nem a társadalom igazságára. Again, you will ruin the business. Megint tönkreteszed az üzletet. If you have a mentality of government, you'll think about a fair business in the wrong way. Hogyha ilyen kormányzati mentalitásod van, akkor a fair üzletre egy ilyen nem jó módon gondolsz. Because you just want to distribute things to everybody. Mert csak mindent ki akarsz osztani másnak. You will not make the business regenerative. Nem lesz az üzleted megújuló. In our book, we have many practical, real-world examples of this. A könyvünkben van sok való világbeli példa erre. Okay, looking at government and ideas. Akkor nézzük meg a kormányzatot és a gondolatokat. So government and ideas are both interested with long-range vision and whole systems. Mind a kettőt a hosszú távú vízió és a rendszerek érdeklik. But those in government, they think the work of ideas is not practical. De a kormányzati emberek úgy gondolják, hogy a gondolatokban lévő munka nem praktikus. And for those in ideas, they think the work of government is they get conclusions too quickly. És akik a gondolatok területén vannak, azok úgy gondolják, hogy a kormányzatiak, ők túl gyorsan jutnak végkövetkeztetésekre. Or they're too harsh. Vagy túl durvák. When people with the mentality of ideas work in government. Amikor a gondolatok beállítottságú emberek dolgoznak a kormányzatban. So in government you need justice and fairness and law. Szóval a kormányzatban szükség van igazságosságra, justice, fairness, law. It's the same. It's always three. Törvényre. No, One, two, three. justice and fairness is the same in Hungarian. Justice, fairness, the same. No, justice is legal justice. Tehát ez az igazságosság, ez a törvényes igazságot jelenti. Yes. In ideas, forgiveness and equanimity and detachment. A gondolatokban ott megbocsátás, equanimity, egyenlőség és elkülönülés. Equanimity, yeah. Seeing everybody equally. Yeah, egyenlőség. And being detached. És hogy elkülönültek vagyunk. People with a mentality of ideas working in government are too forgiving. A gondolatok mentalitású emberek a kormányzatban túl megbocsátók. We have a very big problem with this in our Hare Krishna movement. A Hare Krishna mozgalmunkban ezzel egy nagyon nagy problémánk van. Yes? Igen? Oh, you may be a big criminal, but that's okay. Lehet, hogy egy nagy bűnöző vagy, de hát ez rendben van. We are forgiving. Megbocsátóak vagyunk. That is very good if you are working in ideas. Ez nagyon jó, ha a gondolatok területén dolgozol. But it is not very good if you are working in government. De nem túl jó, hogyha a kormányzati területen dolgozol. When people with a mentality of ideas work in government, amikor a gondolatok mentalitással rendelkező emberek a kormányzatban dolgoznak, in government you have to get people to be loyal. A kormányzásban ott hűségessé kell tenni az embereket. To sacrifice for their country, for their cause. Hogy hozzanak áldozatot az országukért és a céljai, vagy a And in ideas, you think this is all stupid. Gondolatokban meg úgy gondolod, hogy ez mind hülyeség. What is this country? Mi ez az ország? Some artificial border. Valamilyen ilyen... Some artificial border. Valami ilyen mesterséges határok. And then you will not inspire people to actually do their work for their community. És akkor nem fogod inspirálni az embereket, hogy elvégezzék a munkát a közösségük számára. And on a personal level, személyes szinten pedig you will have to sacrifice truth for diplomacy. Föl kell áldoznod az igazságot a diplomáciáért. Which will be agonizing for the person who has the mentality of ideas. Ami agonizálja azokat, akik a gondolatok mentalitásával rendelkeznek. People with mentality of ideas in government. A gondolatok mentalitású emberek a kormányzásban.
having to make fast decisions Gyors döntéseket kell hozni, without all the information. az összes információ It's nélkül. very difficult for them. Ez nagyon nehéz lesz számukra. They may fail to make important decisions on time. Lehet, hogy kudarcot vallanak abban, hogy fontos döntéseket időben hozzanak meg. We also have this problem in our Hare Krishna movement. Nekünk ez a probléma is van a Hare Krishna mozgalomban. We need more research. Több kutatásra van szükségünk. Another paper. Még egy iratra, And more research. még egy kutatás. And another paper. És akkor még egy ilyen. And another committee. És akkor még egy bizottság. And another paper. Még egy irat. But in the work of government, people are suffering right now. De a kormányzat munkájában hát az emberek most szenvednek. When people with the mentality of government work in the field of ideas, Amikor a kormányzati mentalitású emberek a gondolatok területén dolgoznak, they can twist knowledge for political purposes. akkor el tudják ferdíteni a tudást politikai célokból. They will sacrifice truth for people's immediate needs. Föl fogják áldozni az igazságot az emberek azonnali szükségleteiért, Or for loyalty. vagy a hűségért. When people with the mentality of government work in the field of ideas, Amikor a kormányzati mentalitású emberek a gondolatok területén dolgoznak, they may try to impose a more hierarchical structure. akkor egy ilyen hierarchikus rendszert akarnak, egy még hierarchikusabb rendszert akarnak bevezetni, Which is necessary in government. ami szükséges a kormányzatban, But in ideas you need a free flow. de a gondolatok területén ilyen szabad áramlásra van szükség. And so they may stop the proper flow of knowledge. És így lehet, hogy megállítják a tudás megfelelő áramlását. When people with the mentality of government work in ideas, Kormányzati mentalitású emberek a gondolatok területén dolgoznak. ideas is usually full of vairagya. A gondolatok általában tele vannak vajrágjával. And people with a government mentality may feel that they are starving, És a kormányzati mentalitású emberek lehet, hogy úgy érzik, hogy éheznek. that they're not getting their natural wealth. Hogy nem kapják meg a természetes jólétüket. Crossing ideas and resources. Amikor a gondolatokat és az erőforrásokat ezek kereszteződnek. Now, both of these have their dharmic ethics, Mind a kettőnek megvan a dharmikus etikája, but they're very different. de ez nagyon különbözik. Someone in resources thinks it is unethical to spend so much time and money on theoretical research. Tehát egy erőforrások mentalitású ember azt gondolja, hogy nem etikus ennyi pénzt és időt tölteni elméleti kutatással. And someone in ideas thinks it is unethical to be so profit-minded and self-centered. És egy kormányzati, egy gondolatok mentalitású ember pedig úgy gondolja, hogy nem etikus ilyen profitorientáltnak és önközpontúnak lenni. Profit-oriented, okay. If people with the mentality of ideas work in resources, Amikor gondolatok mentalitású emberek erőforrásokban dolgoznak, they have the nature to be neutral and objective. nekik az a természetük, hogy ilyen semlegesek és objektívek legyenek, But to work in resources, you cannot be neutral and objective. de az erőforrások területén nem lehet semlegesnek és objektívnek lenni. You have to be focused on the interest of your business. Kell, hogy az üzletednek az érdekeire koncentrálj. And the ideas people will feel that they've become like dirty. És a gondolatok mentalitású emberek úgy érzik, hogy beszennyeződnek. They think, oh, I have become biased. És úgy gondolják, hogy részrehajló lettem. If ideas people work in resources, Hogyha a gondolatok mentalitású emberek az erőforrásokban dolgoznak, their idea of fairness is to just give things away. az igazságosságról, vagy a fairségről való elképzelésük az, hogy csak így kiosztogatják a dolgokat. They might want to have their own little garden, Lehet, hogy akarnak egy saját pici kertet, but they don't want to run a farm.
de nem akarnak egy gazdaságot vezetni. They won't be interested. Nem érdekli őket. They won't take care of it. Nem fognak gondoskodni róla. They won't try to make it sustainable. Nem próbálják fenntarthatóvá tenni. They don't have the thirst. Nincs meg az a szomjúság, az a mohóság. Just let it degenerate. Hát csak hadd omoljon így össze. If people with the mentality of resources work in ideas, Hogyha az erőforrások mentalitású emberek az vagy gondolatok területén dolgoznak, they are very likely to corrupt the field of ideas. akkor nagyon valószínű, hogy így korruptálják a gondolatok területét. They will bend truth to make money. Így elferdítik az igazságot, hogy pénzt szerezzenek. If you think of when the pharmaceutical companies, they fund research into drugs. Mint például, hogyha a gyógyszer cégekre gondolunk, akik szponzorálják a gyógyszerkutatást. They also will not feel motivated. És nem érzik majd magukat motiváltnak. Often in the field of ideas, people are not making any profit. Mert gyakran a gondolatok területén az emberek nem szereznek profitot. They're often even not taking credit for their work. És gyakran még a munkájukért az érdemet sem veszik így magukénak. And people with a resources mentality, they lose their desire to do the work. És akkor az erőforrások mentalitású emberek elveszítik a vágyukat, hogy ezt a munkát végezzék. They also think the work of ideas is just foolish. És úgy gondolják, hogy ez a gondolatokféle munka, ez ostoba. We have an English saying, pies in the sky. Van egy ilyen angol mondásunk, hogy sütik az égben. Just foolish things. Ilyen ostobaság. Why do I have to do this mathematical research? Minek elvégezni ezt a matematikai kutatást? Who will care? Kit érdekel? I just actually heard one devotee saying this the other day. Pont hallottam egyik nap egy baktát, hogy ezt mondta. Why are you writing 200-page papers on this thing from Shastra? Minek írsz 200 oldalas tanulmányokat erről a dologról a sásztrában? Who is going to read it? Ki fogja elolvasni? I don't care who reads it. Hát engem nem érdekel, ki olvassa el. Ideas and artistry. Akkor a gondolatok és az alkotók. Now, the Shastra says, even in an emergency, you do not do this. A sásztra azt mondja, hogy még vészhelyzetben se csináld ezt. In an emergency, there can be other brief going into someone else's work. Egy vészhelyzetben rövid ideig át lehet dolgozni valaki másnak a területén. But even if there's an emergency, de még hogyha vészhelyzet van, these two fields should not cross. Akkor sem szabad ennek a két területnek kereszteznie egymást. Now you remember that both of these people tend to be satisfied. És emlékeztek, hogy mind a kétféle ember elégedetnek érzi magát, but by very different things. De nagyon különféle dolgok által. In ideas, you're satisfied with your mental, intellectual life. A gondolatok területén a mentális és intellektuális életeddel vagy elégedett. In artistry, you're satisfied with physical comforts and your craft. És az alkotó területen pedig a fizikai kényelemmel és a szakmáddal vagy elégedett. People with the mentality of artistry in ideas. Tehát az alkotó mentalitású emberek a gondolatok területén. Ideas is the most abstract of the fields. A gondolatok a legelvontabb a területek közül. And artistry is the least abstract. És az alkotó pedig a legkevésbé elvont. When people with the mentality of artistry work in ideas, amikor az alkotó mentalitású emberek a gondolatok területén dolgoznak, they miss all the subtle things. Akkor ők nem veszik észre a finom dolgokat, egyiket se. They'll take quotes out of context. Idézeteket vesznek ki kontextus nélkül. Their idea in artistry is to preserve the status quo. Tehát az alkotóknak a mentalitása, hogy megőrizzék a státuszkót. To preserve functionality.
hogy megőrizzék a működőképességet. They cannot think of the whole picture. Nem tudnak az teljes képben gondolkodni. And I've seen this. Someone will say, well, Prabhupada says this here. És láttam ezt, tehát ezt fogják mondani, hogy Prabhupada itt ezt mondja. I says, yes, but he says this here. És akkor mondom, igen, de itt meg ezt mondja. And he says this here. Itt ezt mondja. And Rupa Goswami says this here. Rupa Goswami meg itt ezt mondja. And Prabhupada did this over here. Prabhupada meg itt ezt csinálta. And Krishna says this. És Krishna ezt mondja. No, Prabhupada says this. De nem, Prabhupada ezt mondja. They're not able to understand things that are abstract and subtle. Képtelenek megérteni elvont és finom dolgokat. Now remember, this is again people with mentality of artistry in ideas. Most megint az alkotó mentalitású emberek a gondolatok területén. You remember, these are the only people who are bringing pleasure to the society. És emlékezzetek, hogy ők az egyetlenek, akik boldogságot nyújtanak a társadalomnak. They are bringing all the rasa. Ők hozzák az összes rasszát. The salt, the spices, the flavor. A só, a fűszerek és az ízek. Without artistry, there's no flavor. Alkotók nélkül nincsenek ízek. In ideas, you are the visionaries. A gondolatok területén a vizionáriusok vannak. If someone with the mentality of artistry works in ideas, hogyha valaki, aki alkotó mentalitású a gondolatok területén dolgozik, this is like putting spices into the eyes of society. Az olyan, mintha fűszert dörzsölnél a társadalom szemébe. They will make philosophy and religion sensual. You understand? A filozófiát és a vallást érzékivé teszik. Do you understand? Yes? They will turn philosophy and religion to sense enjoyment. A filozófiát és a vallást érzéki élvezetté változtatják. We need some sense enjoyment, yes? Valamennyi érzéki élvezetre szükségünk van. Prabhupada says you need some salt. Prabhupada azt mondja, hogy valamennyi sóra szükség van. Yes? Igaz? Correct? Yes? Ez korrekt? But not in your eyes. De nem a szemedben. People with the mentality of artistry in ideas. Megint az alkotó mentalitású emberek a gondolatok területén. They think the work of ideas is like hobby. Úgy gondolják, hogy ez a munka a gondolatok területén ez egy hobbi. Like a crossword puzzle. Mint egy ilyen rejtvény. They don't really take it seriously. Nem igazán veszik komolyan. Then they have an inner conflict. És akkor van bennük egy belső konfliktus. In ideas you have to tell the truth whether people like it or not. A gondolatok területén ott meg kell mondani az igazságot, akár szeretik az emberek, akár nem. But in artistry you want to please your customer. De az alkotó területen elégedetté akarod tenni a vásárlódat. Your basic dharma is to please. Az alapvető dharmát, hogy elégedetté tegyél. So you may distort the truth because you don't want to say something that is unpleasant. Szóval lehet, hogy elferdíted az igazságot, mert nem akarsz olyat mondani, ami nem kellemes. You can also become easily corrupted. Hát könnyen meg lehet vesztegetni. Because artistry people are very satisfied with physical comforts. Mert az alkotó mentalitású emberek nagyon elégedettek a fizikai kényelemmel. So if they get basic physical comforts, they may again distort the truth. Szóval, hogyha alapvető fizikai kényelmet biztosítanak számukra, akkor lehet, hogy elferdítik az igazságot. They want physical comfort. Fizikai kényelmet akarnak, And they want to please others. és elégedetté akarnak tenni másokat. This can destroy. It's like this combination is like a fire that can destroy truth in society. Ez a kombináció, ez egy olyan tűz, ami el tudja pusztítani az igazságot a társadalomban. People in artistry like security and the status quo. Az alkotó mentalitású emberek szeretik a biztonságot és a status quót. But in ideas you need freedom. De a gondolatokban ott szabadságra van szükség. So it will be very uncomfortable for people with the mentality of artistry. Szóval ez nagyon kényelmetlen lesz az alkotó mentalitású emberek számára. People with the mentality of ideas working in artistry. A gondolatok mentalitású emberek, hogyha az alkotó területen dolgoznak,
They want freedom, Ők szabadságot akarnak, and they're not going to work to please anybody. és nem fognak azért dolgozni, hogy bárkit elégedetté tegyenek. They may be insubordinate, Nem lesznek alárendeltek, rebellious, lázadók lesznek, late, késnek, procrastinating, halogatnak, and then they may feel upset inside és aztán pedig hát ki lesznek bukva. that, oh, I cannot do my job properly because then I have to be trying to please others. Vagy nem tudom megfelelően végezni a munkámat, mert akkor elégedetté kell tennem másokat. In artistry, you have to make society work. Az alkotók kell, hogy működtessék a társadalmat. But if you have ideas people working in artistry, things may literally fall apart. De hogyha gondolatok beállítottságúak dolgoznak az alkotó területen, akkor szó szerint szétesnek a dolgok. And they may not care about the beauty. És lehet, hogy nem érdekli őket a szépség. So I have one devotee friend who definitely has the mentality of ideas. Van egy bakta barátom, aki biztos, hogy a gondolatok mentalitásával rendelkezik, But he works as an electrician. de villanyszerelőként dolgozik. And I've been telling him for years, you are in the wrong field. És már évek óta mondtam neki, hogy rossz területen vagy. So he wrote me recently. És most nemrég írt nekem. He says, you know, the electricians, they make all the wires in the boxes beautiful. Azt mondja, hogy tudod, a villanyszerelők az összes drótot a dobozokban ilyen szépen csinálják meg. But I think this is just foolish. De én azt szerintem ez ostobaság. I says, yes, you are in the wrong field. És mondom, igen, rossz területen vagy. Then there is a very grave danger to society when ideas people work in artistry. Szóval nagyon nagy veszélye van a társadalomban, hogyha alkotó beállítottságúak gondolatok beállítottságúak dolgoznak az alkotó területen. They may use their intellect and research to harm people. Lehet, hogy arra használják az értelmüket és a kutatásaikat, hogy bajt okoznak másoknak. Like psychologists who design advertisements so you will buy alcohol and cigarettes. Mint például azok a pszichológusok, akik reklámokat készítenek, hogy alkoholt és cigarettát vásárolj. Food scientists who design artificial food to make you keep eating and eating. Tehát olyan tudósok, akik ételeket kutatnak, és arra használják, hogy olyan hozzávalókat készítsenek, amik csak rávesznek, hogy csak egyél és egyél. And people with ideas mentality will not really be wanting to please the customer. És egy gondolatok beállítottságú személy, ő nem igazán fogja akarni elégedetté tenni a vásárlót. Government and artistry. Akkor a kormányzat és az alkotók. Government want to expand, artistry is satisfied. A kormány az ki akar terjeszteni, az alkotók meg elégedettek. Artistry people in government. Akkor az alkotók a kormányzatban. In government, there's what we call the fog of war. A kormányzatban ott van a háborúnak a köde. Where you have to make decisions without having clarity of the situation. Gyakran kell döntéseket hozni, anélkül, hogy teljesen világos lenne a helyzet. But those in artistry, they want everything very clear. De az alkotók, ők mindent nagyon világosan akarnak. I cut the wood like this, and I paint the wood like this. Így vágom fel a fát, és így festem le. Because of this, people in artistry will try to impose bureaucratic rules in government. És emiatt az alkotó beállítottságúak bürokratikus szabályokat hoznak létre a kormányzatban. They often do not like the constant interplay of people. És gyakran nem szeretik az embereknek az állandó, tehát hogy állandóan az emberek interplay. The interaction. Hogy így viszony, mit csinálnak? With all these flows of people that Hát, hogy emberek így beszélgetni kell velük, meg csinálni dolgokat. And they'll say, I don't want to do this politics. Nem akarok ezzel a politikával foglalkozni. They can't do strategy. Nem tudnak stratégiákat alkotni.
And again, they will impose bureaucracy in government. És újra, tehát bürokráciát hoznak be a kormányzatba. We definitely also have this problem in ISKCON. Biztos, hogy ez a problémánk is van az ISKCON-ban. Now you remember in government you go to danger. Ugye, emlékeztek, hogy a kormányzati beállítottságúak, ők a veszély felé mennek. People in artistry are the least risk takers. És az alkotó beállítottságúak a legkevésbé hajlandók kockázatot vállalni. They want security. Biztonságot akarnak. They can be very easily corrupted if they work in government. Nagyon könnyű őket megvesztegetni, hogyha a kormányzatban dolgoznak. Oh, I'll take some money and I'll live comfortably and I will not protect the citizens at my own risk. Tehát, hogy elveszek egy kis pénzt, kényelmesen élek, és akkor nem fogom védelmezni a polgárokat a saját kockázatomra. Did you get that? Okay. With people with the mentality of government working in artistry, Hogyha kormányzati beállítottságú emberek dolgoznak az alkotó területen, you have the same problem as with ideas people working in artistry. akkor ugyanaz a probléma, mint hogyha a gondolatok beállítottságúak dolgoznak They will not want to alkotó be területen. pleasing others, Nem akarnak elégedetté tenni másokat, so they will often become rebellious szóval gyakran lázadók lesznek, or late, vagy elkésnek, uncooperative. nem működnek együtt, They will feel conflicted inside. és konfliktust éreznek belül. Also, they'll not be satisfied with their craft. És nem lesznek elégedettek a szakmájukkal. Crossing resources and artistry. Hogyha az erőforrások keresztezik az alkotókat, I think this is one of the saddest crossings. szerintem ez az egyik legszomorúbb kereszteződés. Both resources and artistry are concerned with the practical needs of society. Tehát mind a kettő a társadalom gyakorlati szükségleteivel foglalkozik, But in artistry, you're focused on the craft, de az alkotó területen ott magával a szakmával foglalkozol, quality, minőséggel, the satisfaction of a job well done. azzal az elégedettséggel, ami a jól végzett munkából származik. In resources, you're focusing on quantity. A erőforrásoknál ott pedig a mennyiséggel foglalkozol. Expansion Ki akarsz terjedni, and profit. és a profittal. When resources people work in artistry, Amikor az erőforrások mentalitásúak dolgoznak az alkotó területen, they destroy the craft. akkor tönkreteszik a műértelmet, vagy magát a szakmaiságot. They make everything into a factory. Mindenből gyárat csinálnak. Fast foods, Ezek a gyors éttermek, clothing that changes in fashion every 2 months, 2 havonta változó divat, clothing that falls apart, ruhák, amik szétesnek, furniture that is cheap and falls apart, bútorok, amik olcsók és szétesnek, plastic instead of metal or glass, a műanyag, a fémek és az üveg helyett, entertainment filled with violence and sex instead of something uplifting, olyan szórakozás, amit a szex és a erőszak tölt meg, ahelyett, hogy valami fölemelne. athletics where the athletes are taking drugs to enhance their performance. Atlétika, ahol drogokat szednek, hogy jobban tudjanak teljesíteni. And when people with the mentality of artistry go into resources, És amikor az alkotó mentalitásúak az erőforrások területén dolgoznak, they will keep everything small, akkor mindent picinek tartanak. and the world will starve És a világ éhezni fog. because they're just happy if they're taken care of. Mert elég nekik, hogyha magukról gondoskodnak. And they will not think about sustainability and regenerativeness. És nem fognak a fenntarthatóságra és a megújulásra gondolni. They will want to do things in the fastest, easiest way. A leggyorsabb és legkönnyebb módon akarják végezni a dolgokat. They will not take care of the land or the air or the water. Nem gondoskodnak a földről, a levegőről, a vízről. And all of these will become polluted.
És mindezek beszennyeződnek. So each of these fields is glorious in their own place. Szóval mindegyik terület dicsőséges a saját helyén. Every type of mentality and every type of work has its place and its glory. Mindenfajta munkának megvan a helye és a dicsősége. But when people work in the wrong place, De amikor az emberek a rossz területen dolgoznak, they cause havoc for themselves akkor zavart okoznak saját maguk számára. and for society. And For society. és a társadalom számára. So we didn't have any time for discussion, Szóval ma nem volt idő beszélgetésre, but I made it on time. de időben végeztem. Thank you. Thank you. So again, if you want to be Krishna, here we go. Come on. If you want to get on the mailing list for our book, this is our mailing list. Hogyha szeretnétek fölkerülni a könyvenkkel kapcsolatos levelezőlistára, akkor ez a levelezőlista. Now, in these 2 days, we looked at 3 of the 9 principles. Most ebben a 2 napban a 9 közül 3 elvről beszéltünk, And we only looked at part of principle 2 and part of principle 4. és a 2-es és a 4-es elvnek csak egy részéről beszéltünk. So tomorrow I'm going to go through all the 9 principles, Szóval holnap át fogjuk venni mind a 9 elvet, but in a short form. de egy rövidített formában. And then we'll have more time for questions and discussions and some personal work. És akkor lesz idő kérdésekre és beszélgetésre és személyes munkára. So we could take maybe just 1 or 2 questions now and then we can break. Tehát lehet, hogy 1 vagy 2 kérdést feltehettek, és aztán befejezzük. Yes. Is it possible that someone is not in his place within their own field? Then that's why we looked at the 6 ways of being prosperous. Ezért vizsgáltuk meg a jólétnek a 6 féle módját. That the 6 ways of being prosperous lets you know where inside the field you should go. Tehát a jólét 6 féle módja az segít abban, hogy a területeden belül hol kell lenned. But as long as you stay within your field, you're not going to be damaging society. De amíg a saját területeden belül maradsz, nem fogsz ártani a társadalomnak. And you're not going to be at war with yourself. És nem leszel állandó háborúban saját magaddal. So like in the field of ideas, Mint a gondolatok területén. some person is a full-time pujari, some person is a full-time scholar. Lehet, hogy valaki egy teljes idős pujári, valaki pedig egy teljes idős tudós. That you're looking at the 6 kinds of prosperity. És akkor megnézzük ezt a 6 féle jó módot, vagy jólétet. But the dharma is the same. De a dharma az ugyanaz. Is that okay? Ez így rendben van? Not okay yet. You have another question. Yes. So there might be a pujari who doesn't have time to study and research the areas that he's interested in, and therefore he wants to be a scholar and he's frustrated. Then you need to do something about that. Hát akkor ezzel kezdeni kell valamit. That is our duty to God. Ez a kötelességünk Isten felé. When Prabhupada talks about varnashram, he says we are all cells in the universal body of God. Amikor Prabhupáda Varnashramról beszél, akkor azt mondja, hogy mindannyian sejtek vagyunk Isten univerzális testében. Even in the brain, there are different parts of the brain that does different things. Még az agyban is vannak különféle területei az agynak, amik különféle dolgokat végeznek. There's different parts of the heart. A szívnek különféle részei vannak. There's different parts of the digestive system. És az emésztőrendszernek is különféle részei vannak. There's different parts of the skeletal and muscular system. És a csontváznak és az izomzatnak is különféle részei vannak.
It's our service to Krishna to be in the right place in his body. A Krisnának végzett szolgálatunk része, hogy a megfelelő helyen legyünk a testében. I don't want my stomach cells running around in my lungs. Nem akarom, hogy a gyomor sejtjeim azok a tüdőmben rohangáljanak. I'm going to do anything for Krishna. Bármit megteszek Krisnáért. And Krishna is saying, but I gave you the Bhagavad Gita. És Krishna azt mondja, de hát odaadtam neked a Bhagavad Gitát. Is that all right? Ez így rendben van? That it is our duty, not just to ourselves, it's our duty to God. Ez egy kötelességünk nem csak saját magunk, hanem a Isten felé is. What if he's told what to do, and it's I knew it was going to be that question. We'll ask somebody else. We'll ask somebody. Valaki más. Yes. I'm sorry. Not gonna. Köszönöm szépen ezt a csodálatos leckét. Tehát, hogy hogyan működhet a kormányzati terület anélkül, hogy a gondolat területén vagy mentalitású emberek lennének benne, mert hát nekik kell tudni, hogy mi az igazság és mi a helyes, és akkor hogyan tud ez a két terület együttműködni anélkül, hogy így kereszteznék egymást. This is a question from a systems thinker. Ez egy rendszer gondolkodású ember kérdése. So the third part of our book is all about the system. A könyv harmadik része az a rendszerről szól. First two parts of our book are about the individual. Az első két rész az egyénről szól. Third part is about the system. A harmadik rész a rendszerről szól. This is a system question. Ez egy rendszer szintű kérdés. This relates to principle 8. Ez a 8. elfhez kapcsolódik. Which I will discuss tomorrow, but in brief. Amit röviden meg fogunk holnap beszélni. This is how the fields relate to each other. Ez, hogy hogyan viszonyulnak egymáshoz a területek. So there's three ways. Három mód van. One is that between the fields there must be cooperation. Az egyik, hogy a területek között együttműködés kell, hogy legyen. And there's ways in which people in each of the field cooperate with people in the other fields. És aztán vannak módok, ahogy a különféle területeken lévő emberek együttműködnek a többi területen lévő személyekkel. Just like there are some people in artistry who just work themselves. Például vannak alkotók, akik egyedül dolgoznak. They bake bread and they sell their bread. Kenyeret sütnek és eladják. Some people in artistry work for people in resources. És aztán vannak olyan alkotók, akik pedig az erőforrások területén lévőknek dolgoznak. Or they work for people in ideas. Vagy pedig a gondolatok területen lévőknek. Then there are people in government who especially regulate artistry. És akkor vannak olyan emberek a kormányzatban, akik kifejezetten az alkotókat szervezik. Or regulate resources. Vagy szabályozzák az erőforrásokat. And the people in ideas have to guide. There people in ideas are guiding everybody. És aztán a gondolatokban dolgozók, ők mindenkinek útmutatást adnak. But they're not actually working in that other field, they are just cooperating. De nem dolgoznak azon a területen, csak együttműködnek. Then each field acts, I don't know, checks and balances, you understand? Each field acts as a check and balance on the other field. Tehát mindegyik terület fékek és ellensúlyok, tehát úgy, mint fékek és ellensúlyok dolgoznak egy másik terület számára. So the people within the field, they have to keep their field pure and honest.
Szóval azok, akik a területben vannak, azoknak tisztán és őszintén kell tartani azt a területet. But the people in the fields, they keep the people in the other fields also pure and honest. De a másik területeken dolgozók is így tisztán és őszintén kell, hogy tartsák. And that we'll discuss again in brief tomorrow. És röviden fogunk erről beszélni holnap. And then finally, within each field there is competition. És aztán végül minden egyes területen belül pedig van verseny. But there's no competition between the fields. De nincs verseny a területek között. Thank you for asking this. Köszönöm, hogy ezt kérdezted. And I will tell you, most people do not ask this kind of question. És a legtöbben nem teszik föl ezt a fajta kérdést. So I really appreciate that. Szóval nagyon értékelem ezt. Thank you. So we looked at these 3 fields, de 4 területet néztünk egyébként. 4 területet néztünk. So is it correct to place these different fields in different times, like az alkotók a jelen? So like artistry would deal with the present, and the government would deal with the past, like justice and that stuff, and thinkers I don't would think so. think with the future. I don't think so. I don't think so. People in artistry, many of them really look at upholding traditional crafts from the past. Az alkotók közül sokan tradicionális szakmákat tartanak fönn a múltból. And preserving them for the future. És őrzik meg őket a jövő számára. And people in resources, they're constantly thinking about how do I make sure that there's a continuum, that things can be sustained from the past to the future. És az erőforrások területén pedig azzal foglalkoznak, hogy hogyan lehet folytonosság, hogy hogyan tudunk megőrizni dolgokat a múltból a jövő számára. Everyone is doing that. Ezt mindenki csinálja. But definitely you have in artistry and ideas, people tend to be more satisfied in the present. De az biztos, hogy az alkotók és a gondolkodók azok hajlamosabbak elégedettek lenni a jelenben. They don't have the ambition of resources and government. Nincsenek azok az ambícióik, amik a kormányzatban és az erőforrások területén vannak. But everybody is looking at all of time. De mindenki minden időt figyelembe vesz. It's just in different areas of life. Csak az élet különböző területein. How can I preserve the original wisdom and yet make it relevant to people in the present? Hogyan tudom megőrizni az eredeti bölcsességet és relevánsá tenni a jelenkor számára? And everyone is doing this. Ezt mindenki csinálja. Okay, we should end now. I think we should. Well, I'll take 2 more minutes and then we have to end. Yes. Még 2 perc, és akkor. So is it possible that there are countries that are just not able to financially maintain some of the fields, and then they are forced to work in another field? So then what would be their possibility to remain sane? We talk about this a lot in the book. Sokat beszélünk erről a könyvben. I mean, there are some horrible emergency situations. Vannak borzalmas vészhelyzetek. Like there's a war. Mint mondjuk, ha van egy háború, and everything is disrupted. És minden félbeszakad.
that is very unfortunate. Ez nagyon szerencsétlen. We all go through unfortunate things in our lives. Mindannyian átmegyünk szerencsétlen dolgonkon az életünkben. Everybody here has had some misfortune in their life. Mindannyiótoknak volt történt valami szerencsétlenség az életében? Jukalayama Shasvatami. But this is, I think, especially a difficult point for people who are not devotees. De azt hiszem, hogy ez egy különösen nehéz pont azok számára, akik nem bakták. And Rukmini and I really spent a lot of time. How do we present this to people who are not devotees? És Rukmini és én sok időt töltöttünk azzal, hogy hogyan mutassuk be ezt olyanoknak, akik nem bakták. And I mean devotees in a very broad sense. És a baktákat egy nagyon tág értelemben értem. So we have faith that this system is given by God. Szóval nekünk hitünk van abban, hogy ezt a rendszert Isten adta. It's His system. Ez az ő rendszere. And He loves us. És ő szeret minket. He wants us to have a prosperous life. Ő azt akarja, hogy jólétben éljünk. I mean, someone may have very bad karma. Lehet, hogy valakinek nagyon rossz a karmája. Maybe they never gave any charity in their last lives. Lehet, hogy előző életükben soha nem adományoztak. And whatever they do, they're going to be poor. És bármit csinálnak, szegények lesznek. But as I say, Prabhupada used the words peace and prosperity 195 times. De ahogy említettem, Prabhupád a béke és jólét kifejezést 195-ször használta. Krishna talks in the 3rd chapter about living a life where you can live happily in the world and go back to Godhead also. A 3. fejezetben Krishna beszél arról, hogy valaki boldogan él a világban, és aztán vissza tud menni Istenhez. But this is a question of trust and faith. De ez a bizalom és hit kérdése. If I go in the right place, Krishna will maintain me. Hogyha megfelelő helyre megyek, akkor Krishna fenn fog tartani. For people without faith, this is very difficult. Hit nélkül az embereknek ez nagyon nehéz. And we were really struggling. How do we explain this to people who have no faith? És nagyon megküzdöttünk azzal, hogy hogyan mutatjuk be ezt olyanoknak, akiknek nincs hite. Srila Prabhupada very beautifully talks about this in the Chaitanya Charitamrita. Srila Prabhupád nagyon gyönyörűen beszél erről a Chaitanya Charitamritában. When Narada meets Mrigali the hunter. Amikor Nárada találkozik Mrigárival, a vadásszal. And he says, you are going to get bad karma for your hurting these animals. És akkor mondja neki, hogy rossz karmát fogsz kapni azért, mert bántod ezeket az állatokat. Tell me how to get free, you know. Tell me how to get free. Mondd meg, hogy szabaduljak meg tőle. He says, okay, but you have to do something first. Rendben, de akkor valamit előbb meg kell csinálnod. Anybody remember what that is? És emlékeztek, hogy mi volt az? You have to stop, hunt. He had to break his bow. El kellett törnie az íját. First. Először. I will not tell you, you have to break your bow first. Nem fogom elmondani, amíg el nem töröd az íjadat. Not that I will tell you and then, oh, okay, now I will break my bow. Nem úgy, hogy akkor elmondom, és akkor oké, akkor eltöröm. This is very difficult. Ez nagyon nehéz. So Prabhupada writes in a purport, very short purport. És Prabhupád írja a magyarázatban, nagyon rövid magyarázat. Our work is not maintaining us. Hogy a munkánk nem tart fönn minket. God is maintaining us. Isten tart fenn minket. Our work is our choice. A munkánk a választásunk. That's all. Ez minden. And will we not get maintained better if we do the work that is an expression of ourselves? És nem leszünk jobban fenntartva, ha olyan munkát végzünk, ami saját magunk kifejezése? To me, this is completely logical. Nekem ez teljesen logikus. I have a certain design in this life. Nekem van egy bizonyos design, hogy vagyok megtervezve ebben az életben. Whether that is because of my stupid karma or the will of God, it doesn't matter. Az, hogy ez a hülye karmám, vagy Isten akarata miatt van, az mindegy.
It is probably a mix of both of those. Valószínűleg a kettő keveréke. Krishna's desire for me and my stupidity. Tehát, hogy Krishna vágya számomra, és aztán az én. But then I have to use it for him. De aztán az ő érdekében kell használnom. And he's my employer. És aki foglalkoztat engem. I work for his company. Az ő cégének dolgozom. He pays my salary. Ő fizeti a fizetésemet. Yes? Do we all work for his company? Mi mindannyian az ő vállalatában dolgozunk. And what are we selling? És mit árulunk? Prema, Krishna prema. Krishna prémát. Vraj prema. Vraja-dhama prémát. That's the company we work for. Ebben a vállalatban dolgozunk. He's paying us. Ő fizet minket. Nir yoga kshema atmavan. Don't worry about gain and safety. Worry about the self. Tehát ne aggódj a nyereség és a biztonság miatt, hanem saját magad, az önvaló miatt aggódj. Yoga kshema vahamyaham. I'll pay your salary. Én majd fizetek neked, jogakséma vahámjam. This is principle 7. Ez a 7-es elv. This is in dharmic mastery. Ez a dharmikus kiválóság. This isn't the first thing we tell people. Ez nem az első dolog, amit mondunk az embereknek. That is advanced. That is advanced. Ez fejlett. I'm not this body. Én nem ez a test vagyok. What does it matter? Mit számít? Use the body and mind the way it's designed. Használd úgy a testet és az elmét, amire az meg lett And Krishna tervezve. will take care. És akkor Krishna gondoskodni fog. But that takes some faith De ehhez hitre van szükség, to break your bow. hogy eltörd az íjadat. I'm sorry if that bothered anybody. Bocsánat, ha ez zavart bárkit. Do you have something you really want to say? Van No? valami, Okay. amit nagyon akarsz mondani? So we are late, Szóval but megint I ended on elkéstünk, time. de időben befejeztem. And any of you could have left at 9 o'clock and I És would not 9-kor bárki have elmehetett been volna. offended. Nem sértődtem volna meg. And anything good in this presentation is all due to Srila Prabhupada. És bármi jó ebben az előadásban, a Srila Prabhupádnak köszönhető. Anything bad is from me. A rossz dolgoktól nekem. So please take the good and please ignore the bad. Szóval kérlek, fogadjátok el a jót, és ne vegyetek tudomást a rosszról. Srila Prabhupada ki jai. And if you want any books on finding Krishna in the clouds and the trees and your breathing and your digestion, És ha akartok könyveket arról, hogy megtaláljátok Krishnát a vízben, a felhőkben és az emésztésetekben, and I will be teaching that tonight. akkor ma este lesz róla lecke. Very different class. Nagyon másféle lecke lesz. But that is the fault of government. And it's a corruption in the system. This is Fioren's, right? Do you want me to sign it? Kettőt? This is Fioren's and yours mixed.
Urmila's going to help me sort out this money before I leave home. I'm not going to have to leave home first. We have like just enough books. Yes. Oh, you're going to need change. Hánykor van az esti lecke? Oh, do you have some books somewhere else? I have in the room, yeah. Jó van. Lehet, hogy I carry them in my backpack, and I can only carry so many books. most valakinek is. You want one too? You want one also? I can bring you one when I come for lunch. Anyukám elment? Itt van. Be akartam mutatni az anyukám. You did a puja, and you did for the Sindhi. That's Devesh's brother. This is my other classmate. Hey, Devesha. She did a puja for the Sindhi and I Dasi csinál.